No, hát eredetileg vele nem most találkoztam először, hanem a Minecraftot láttam meg, és Minecraft tartalmat láttam legelsőre tőle, a 2B2T sorozatát néztem teljes mértékben végig a nulláról, szó szerint a nulláról, és azt folytattam a nézését, és nyilván őt akkor fedeztem fel, ugye elsőre, és hát így ezzel a videósorozatjával nyilván bekerült abba a videósorozat tomba, amiben egyébként kezdő videósokat nézegetek meg. Ugyanis ezt a videót, legalábbis ezeket a videókat, amit kitette, akkor nyilván még nem volt ekkora a csatornája, és hát nyilván tudtam, hogy na, rólad fogok készíteni egy olyan videót, ahol bemutatom a csatornádat, és hát nyilván arra ösztönzöm az én nézőimet esetleg, vagy a jövendőbeli te nézőidet, hogy nyugodtan kövessenek be. Na hát időközben ez a videós projekt egyébként leállt, megakadt abban a fázisban, hogy csak videósokat nézek és gyűjtögetek, és majd amikor elérkezik, nem tudom, 20-30 olyan kis videósok, akit egyébként érdemes úgy követni, na akkor majd egy ilyen videósorozatot készítek róla, amiben videónként 3 vagy 4 ilyen videóst bemutatok, kielemzek, és igazából kiteszem nektek, hogy nyugodtan nézzétek. Az időközben nyilván vannak olyan videósok, akik egyébként nekem el vannak mentve, nem követtem be még őket, téged sem követtelek be, csak követtem a munkásságodat, miszerint majd akkor egyszer csak majd lesz róla videó. Na hát most időközben az történt, hogy téged úgymond letétbe helyeztelek, hogy mondván, na, rólad majd készül egy videó, vagy legalábbis rólad is. Időközben egy random napon, ez számít 2 hónappal ezelőtt, 2 hónappal ezelőtt kitetted az első olyan Daisy-s videódat, amit én ugye felfedeztem. De már most ez nekem annyira tetszett, nyilván ez az miatt tetszett nekem, hogy időközben én is elkezdtem Daisy-zni, de úgy elkezdtem Daisy-zni, hogy a nulláról, szóval igazából nincs sok órán benne, és nyilván nem hiába néztem meg a Kezdőknek című videódat, mert hát nyilván én is kezdő vagyok. Na már most ez a hang, nekem itt a videó nem tudom melyik részénél bevillant, hogy ezt a hangot én már egyszer hallottam, és nagyon felfigyeltem arra, hogy valahol ezt a hangot márpedig nem is olyan rég én hallottam, és méghozzá tudom is, hogy hol. Nyilván visszagörgetem itt az előzményeket, és felgöngyölítettem itt a memóriámat, és hoppá, voilà, te pont az a videós vagy, akiről egyébként akartam készíteni videót. Na már most, hát mondom, hát nincs mese, mondom, basszus, hát mondom, ez valami tök jó, mondom, úgymond nekem gyártottad ezt a videót, hát akkor GG Pacsi, virtuális Pacsi, örülök neki, köszöntem szépen, és akkor tudok belőle egy kicsit tanulni. Hát itt időközben egyébként nyilván erősödött bennem a gyanú, hogy itt hát már pedig itt videót kell készíteni most már rögtön rólad, hogy bemutassuk a csatornádat, hogy akkor téged így előrébb hozlak ebben a témával, és akkor te kapsz egy külön dedikált videót, mert egyébként vannak érdekességek egyébként YouTube csatornádon, és azt el is mondom, hogy miért. Gondolom így. Időközben egyébként elkezdtél feltölteni még több Daisy-s tartalmat, egyébként nagyon nagy sikere van, amint tényleg gratulálok, mert nagyon jó videókat csinálsz. Látom az index képjeiden is, hogy nem úgy átlagosak, szóval tényleg nagyon frankon össze van rakva, időt szánsz rá. Mondtad is a streamjét, de hát én streamnek mondom, mert mennyi, hol van, 1 órásak szoktak lenni, nem? Nem, 48 perc, de igen, itt van. Nem, ez a film, ez a összevágott film. 45 perc, 36, hát ma eddig helyek közé 1 órásak, és mondtad, hogy amit mi látunk, videós tartalom, az valójában nem annyi, hanem sokkal több, tényleg való, szóval 1 óra anyagot, amit kiteszel, valójában az 2 óra anyagból vágod össze, valamilyen szó szerint így mondtad. Szóval tudom azt, hogy rengeteg munka van vele, és nagyon nagy játék tudás kell ehhez egyébként, ugyanis időközben, ahogy mondtam már, újra elkezdtem streamelgetni, ugye Daisy-t is, és hát nekem nem igazán jön össze a Daisy világa, sajnos igen, webpordélok mindig, de hát ez van. Időközben akkor elkezdtem követni szó szerint úgy a tartalmidat, hogy most már minden videódat megnézem, kivéve egy, ezt még nem láttam, de ezt majd mindjárt meg is nézzem. Most van hajnali 1 óra 19 perc,
ugye 10. hó 26-a, és ezt meg fogom most majd nézni, bánom is én, holnap szombat, azaz ma szombat, és ezt meg kell nézni. Szóval egyébként innen is köszönöm egyébként ezeket a tartalmakat, mert egyrészt szórakoztatóak, mert tényleg nagyon ügyesen össze tudod ezeket a videókat vágni, vagy alapjáraton így vágod a videóidat, úgymond véletlen, vagy te ezt tudatosan csinálod, nem tudom, de annyira viszi a flow-t, hogy egyszerűen bele tudok merülni. Utoljára elmondom, ezt a flow-t akkor éreztem, amikor még Ryan 626-ot néztem, amikor armázott, és ha jól tudom, akkor ő is Daisy-zett még annó, de nem annyit szerintem. Vagy legalábbis én nem láttam, hogy Ryan 626 Daisy-t streamelne nagyon. Én szerintem azt nem is néztem, vagy hogy azt nem tudom már. Én az Arma 3-at néztem tőle nagyon, és abba szerelmesedtem bele nagyon. Utoljára ezt a flow-t ott éreztem, hogy ezt nekem, ha munka van, ha nincs munka, ha hétköznap van, ha hétvége van, nekem ezeket a videókat meg kell nézni, vagy streameket meg kell nézni. A véleményem egyébként röviden, tömören a csatornáról az, hogy szerintem kurva jó, és az, hogy nyilván ezt még egyszer mondom, gratulálok a 3000 követőthöz, és a 3100 nem tudom ennyi feliratkozóthoz, de ez én úgy érzem, hogy az utóbbi időben a videóid adták meg, a Daisy hozta meg szerintem ezt a mostani sikert, és múltkor vettem észre azt, hogy ha jól látom, akkor mi este fele teszed ki a videóidat. Ezt nem tudom, hogy pontosan miért, de szerintem nézed a YouTube statisztikáidat, és akkor szerintem te abból vontál le következtetést, hogy a te feliratkozóid mikor vannak fent online, és ebből szűrted le azt, hogy na már pedig este fele kell kirakni. Egyébként ami nincs semmi baj, mert nyilván akkor rakod ki, amikor akarod, de ezt pont éppen speciál nem értem, hogy miért pont este. Szerintem lehet, hogy napközben lehet, hogy még több elérést érne el, ha bár egy órával ez a 193 megtekintést, nem tudom, meg hát amúgy is holnapra ez is el fogja érni a 4000-et, az biztos. Merném fogadni, hogy el fog érni a 4000-et, vagy ha nem is 4000, de ilyen 2000-et, vagy 1000-1500-at tuti fix. Na mindegy, nem is akarok itt tovább itt magyarázkodni, meg így mondogatni. Szóval a mostani sikeredet az biztos, hogy a Daisy hozta meg, ami nem is mondanám, hogy valami nagy baj, mert tényleg valami kurva jó videókat csinálsz. Nem tudom, hogy tényleg, hogy ez a véredben van, vagy most pont ennyire ráéreztél a videóvágásra, de nem tudom, nekem tetszik a lényeg ez, nézem is, meg hát nyilván, hát akkor most be is történik ez a misztikus dolog, hogy fel is iratkozom rád, és hát nyilván innentől kezdve követni foglak téged, mint videós tartalom készítő, és nem csak követni foglak, hanem mondom is, hogy kövessétek be, srácok, és nézzétek, mert nem csak 100 000 követő fölött van élet, hanem az alatt is vannak olyan videósok, akiket érdemes nézni, és azt hiszem az előző videóban is, amikor kis videósokat, bocs, hogy most úgy mondom, hogy kis videós, de hát sajnos ezt így kell mondani, kis videósokat mutattam be, ott is ugyanezt tudtam mondani, hogy nem minden videós 100 000 követő, vagy x ezer követő után ér valamit, hanem bizony itt is, ezen a szinten is lehet olyan videókat gyártani, ami hozza azt a színvonalat, mint a nagyok. Szóval aki most akar Daisy-zni, akkor annak szívesen ajánlom egyébként ezeket a részeket. Szóval nem is tudom, hogy egyébként, hogy mit akartam eredetileg mondani, mert eredetileg egyébként a Minecraft mint tartalomról akartam akkor még beszélni, hogy ott is milyen frankon össze tudod vágni a dolgokat, meg hogy mennyire érdekes a 2B2T, ugye a maga nulláról, meg minden ilyesmi. Nyilván ennek is meg volt annó a maga sikere, de szerintem nem a 2B2T hozta meg a fő sikert és a hullámot. Biztos, hogy ő is, ez a 2B2T-s videók is biztos, hogy gerjesztettek egy-kettő kisebb hullámot, ami nyilván hozta a megtekintéseket, de azért nem 100%-ban az hozta. Volt egy-kettő, ami kimagasló volt, de szerintem nem ez hozta az áttörést,
hanem a nagy figyelmet, ami kapott, és bizonyos körben azonnal elterjedt ez a tutoriál a kezdőknek. Ez kapásból 11 000 emberhez elért. Ez a 11 000 ember az biztos, hogy nyilván ebből a játékkal akar valamit kezdeni, szóval akkor réteget fogtál meg, köztük engem is, hogy az csak na. Egy átfogó videó jóformán mindenről is. Itt van Daisy 1000 plusz órás profi egy hivatalos szerver. Hát akkor nem is több ezer, bocsánat, nem csak simán 1000, de nem baj, lényegtelen. Ha az afkolásokat is beleszámoljuk. Mert mondtad, hogy szoktál afkolni a tűz mellett. Szóval eredetileg egyébként a Minecraftról szerettem volna beszélni, mint tartalomkészítő, hogy milyen frankó videót, témát tudott hozni. De hát időközben változott a csatorna, ami nem azt mondom, hogy rossz irányba vezetett, mert én lehet, hogy a Minecraftot egyébként hát nem szeretném most már nagyon erőltetni. Előveszem, hogyha nagyon olyan, és olyan kedvem van, vagy egy cimborákkal összeülünk, vagy valami ilyesmi, akkor kicsit fanolunk egy picit a Minecraftban. De nekem ez inkább a komolyabb játékok jönnek be, kicsit komolyabb odafigyeléssel, az most tétezik pont a Daisy, ami egyébként tényleg pont a Daisy-re esett a választás, hogy akkor azt újra elkezdem játszani, és akkor nem csak mennyi van a játékomba, ugye megmondom, szóval a izébe, Arma 3 nem, hanem Daisy. 11 órán van a Daisy-be, ami a 11 órából most az utolsó stream volt 1 óra, vagy másfél, nem tudom, szóval nagyon kevés órán van a játékba, és hát nyilván ez miatt néztem meg ezt a kezdőknek videót, és hát, ja, sok mindent tanultam, de még nyilván tanulni kell. Na, hát így, ez miatt nem Minecraft témájú videót fogok rólad készíteni, vagy csináltam, hanem Daisy-set, szóval srácok, én tényleg csak azt mondom, hogy ajánlani tudom a csatornáját, mert egyébként nagyon össze van rakva, hosszúak, tény is valahogy egy fárasztó nap után, este ilyen 10 óra, 9 óra, 11 óra éjfél tájékán már eléggé ilyen zsibbasztó nézni, de nem azért, mert unalmas, és ez fontos, tényleg nem azért, mert unalmas, hanem egyrészt, mert későn teszed ki, másrészt pedig, tehát meg ott fáradt az ember, másnap munka, de most péntek van, azaz ma, most már nem, mert már szombat van, de a lényeg az, hogy ma már nincs munka, szóval még lehet nézni. És hogyha nem is szeretném tovább húzni a szót, srácok, én tényleg ajánlani tudom, nem néztünk meg tőle egy videót sem, így videóban, szerintem nem is kell, szerintem higgyétek el, hogy elég tartalmas videókat készít. Na jó, én nem is húzom tovább szót, mert én ezt nézni akarom, mert gatya. Egyébként meg is csinált ezt a 3000 feliratkozós Daisy nyereményjátékot. Hát nyilván, aki szeretne csatlakozni, az nézze meg ezt a videót, és ebben több információt fog kapni a nyereményjátékkal kapcsolatban, szóval mindenkinek sok sikert. Én nem játszok, és nem is akartam. Vagy nem is tudom, mit kell csinálni már. Hát szia. Vagy írtam, vagy nem. Töltsk a ja nem, én nem töltöttem ki kérdőívet, szóval én nem játszok. Én nem akarok játszani ilyenbe, hogyha olyan akar, én ezt megveszem, de mástól nem veszem a lehetőséget. Na, hát figyelj, igazából csak ennyit akartam mondani. Nem tudom, tényleg még egyszer olyan gratulálok a sikereidhez, és ez egy olyan gratuláció, amit tényleg őszintén mondom, mert nem fassággal és nem butassággal szereztél most így hirtelen ekkora figyelmet, hogy valami értékelhetetlen videóval, hanem tényleg letettél valamit az asztalra, és hát szerintem ebben az ütemben kívánom a csatornádnak a fejlődését, több Daisy-vel, meg hát kicsit több PvP-vel. Jó, mondjuk nekem ez a chilles cucc is bejön.
visszahozza nekem a játék élményt, mert nyilván én sem találkoztam senkivel, megmondom az őszintén, olyan szerverre megyek fel, ahol csak 10 vannak fent, hogy büdös élben ne találkozok senkivel, hogy tanuljam a játékot. Igen. Viszont te olyan szerverre mész fel, ahol sokan vannak, de mégsem találkozol senkivel, szóval ez nekem kicsit furi, de jó, nincs semmi baj, tudom, hogy miket mondtál a streamben, igen, nem streamben, hanem videóban, de a videóban, és egyébként ha már stream, akkor úgy tudom, hogy lesz stream, és streamelést is el fogod kezdeni, na hát arra nagyon kíváncsi vagyok. Arra nagyon kíváncsi vagyok, és nem tudom, hogy fogod beállítani a streameidet, hogy majd visszanézhetőek lesznek-e. Remélem, hogy visszanézhetőek lesznek, vagy hogyha nem visszanézhetőek, akkor ugyanúgy vágott tartalmat fogsz bele készíteni, mert én kíváncsiak vagyok rá. Nyilván most, ha streamelsz éppen most, akkor nyilván azt nézem, és akkor kész, és hogyha az vége is már nem visszanézhető, akkor majd elkezdem ezt nézni. De remélem, hogy nem úgy fogod beállítani, hogy csak csatornatagok fogják nézni. Én a nézésemmel és a feliratkozásommal tudlak támogatni, meg avval nyilván, hogy ösztönzöm az embereket arra, hogy kövessenek be. És nyilván főként avval, hogy én is követlek. Na, mindegy. Még egyszer, srácok, kövessétek be, mert nagyon oda tette magát most az utóbbi időben, az utóbbi 2 hónapban úgy oda tette magát, hogy csak na, és nagyon brutális, hogy ennyi tartalmat egymás után kitenni úgy, hogy mindig ennyi megtekintést hozzon, az valami akkora hullámot és akkora hype-ot meg kell lépned, hogy csak na. És szerintem nem tudom, hogy dolgozol, hogy mi a foglalkozásod, vagy hogy mi az eredet, mi a szakmád, vagy hogy mit dolgozol nap, mint nap, de tény is való, hogy ezek a videók után én szarrá fáradnék. De egyébként majdnem olyan, mint hogy enne az Indexcape-nél is, most bocs, hogy így mondom, de az Indexcape-nél is úgy veszem észre, hogy hót fáradt lenni. Szóval szerintem folytasd így, hogy csinálod, kicsit pihenjél, vagy nem tudom, de fú, kegyetlen. Az ennyi tartalom egymás után, és mind kurva jó. Szóval nem azt lehet mondani, hogy most ez kicsit laposra sikerült, vagy ez kicsit unalmas, vagy valami ilyesmi, hanem az összes, az elsőtől kezdve vitt a flow. De tényleg nem vitt az érzés, hogy na, fasza. Tudom azt, hogy egy vérprofi játékos vagy benne, de mégsem olyan érzésem volt, hogy ezt nem tudom utánozni, hanem olyan érzésem volt, hogy igen, jó, hát akkor ezt ugye mondom kezdőknek sorozatot, vagy kezdőknek videót megnézem, én is daisy-zni szeretnék, és akkor nem az érzés, hogy hát nekem úgysem fog így ez menni, hanem azt látom, hogy igen, ezt én is tudom csinálni, gyakoroljunk, menjünk, merjek nagyobb szerverekre felmenni, mert láttam azt, hogy teljesen feltétlen találkozó mindig valakivel, szóval kegyetlen. De mondom még egyszer, srácok, én csak ajánlani tudom ezt a csatornát, kövessétek be, és igazából ennyi. És hát igen, neked most egy külön videó szenteltem, de egyébként majd a későbbiekben akkor végül is elkezdem azt a videósorozatot, ahol igazából nem egyesével mutatom be a kis videósokat, hanem többet mutatok be egy videóban, hogy őket is érdemes nézni, de viszont te most annyira feltetted ide nekünk a lécet, olyan magasra tetted a lécet, hogy muszáj volt neked egy külön videót dedikálnom, mert gatya. Fú, bezzeg. Na, tényleg nagyon szépen köszönöm a figyelmet, a következő streamben találkozunk, addig is legyetek jók és szabatiszták, és neked továbbra is gratulálok, és további sok szerencsét. Szia!